Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel, mi van vele, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mit csinál, mi van vele. Úgyhogy lássuk akkor, hogy van. El szeretném mondani, hogy a hétvégén meg volt az első személyes találkozónk, nagyon-nagyon szuper volt. Hamarabb kezdtünk, sokkal tovább tartott, sokkal tovább itt voltak a résztvevők, nagyon jó volt, nagyon sok mindent meg tudtunk beszélni, és mi tényleg mindenki tudott kérdezni a saját személyes problémájával kapcsolatosan, úgyhogy ezért javaslom, vagy ajánlom, hogy mások is vegyenek részt. Ja, és akkor egy fontos dolgot el szerettem volna mondani, hogy megbeszéltük, hogy akkor minden hónap második szombatján lesz mindig, és akkor így lehet vele előre tervezni, nem ilyen hirtelen. Úgyhogy a következő az június 13-a, azt hiszem, vagy 11, és akkor július 11, vagy fordítva, tehát 13-11 után. Tehát, hogy az a második szombat, és akkor arra lehet jelentkezni, a regisztrációt azt meg is csinálom majd, hogy bármikor el lehet kezdeni a regisztrálást, és ott meg lehet nézni, mert hogy azért korlátozott számú a férőhely, ezért mindenki jöhet. Na, és megbeszélhetjük a szeretett kedvessel is, hogy mi a helyzet, mert hát lehet tanulni a többiek tapasztalatából, meg rá lehet jönni arra is, hogy nem vagy egyedül a problémáddal, akármilyen nehézséggel küzdesz. Úgyhogy ennyit tudok tenni, és akkor hozzá is kezdünk. Tehát a kérdésünk az, hogy mi a helyzet ezzel a szeretett kedvessel, mi van vele? Mi van vele? Úgy látom, hogy nagyon ki van akadva. Mondhatom így is, hogy nagyon ki van akadva, mert úgy érzi, hogy nem jön neki össze, nem jönnek össze a dolgai, olyan szerencsétlennek éli meg az életet, félelmek, féltékenység gyötri, nincsen jó paszban, mondjuk így. Na, megnézzük ezt a féltékenységet, hogy miért van itt. Miért van itt ez a féltékenység? Fél, hogy attól fél, azért van itt benne a félelem és féltékenység, mert hogy az ő szívének kedves személy az őt hátrahagyja. Hát fél attól, hogy ő hoppon marad, hogy ő nem számít, vagy hogy megbántotta, és akkor emiatt hátat fordít neki. De az a lényeg, hogy itt most ő teljesen ennek a hatása alatt van, és erre mondja, hogy ő milyen szerencsétlen. Na, nézzük akkor, ezért élje meg ezt a küzdelmet, lássuk a bosszúságot, hogy itt mit jelent. Valamilyen reményei vannak, amelyeket a külső körülmények megakadályoztak, hogy létrejöjjön vagy teljesüljön, és pedig az egy új dolog lett volna, az egy új, hát lehet, hogy egy újfajta találkozás, vagy egy újfajta kommunikáció, egy másik szinten lévő megélés a kettőtök kapcsolatából, vagy az ő kapcsolatában, vagy amire ő gondol, de az nem jött össze olyan, mint hogyha a környezeti tényezők azok megakadályozták volna. Viszont az látszik, hogy bizony itt nagyon is szenvedélyes dolgai vannak, vagy szerencsétlenség, úgyhogy megnézzük a szerencsétlenség, az mit jelent itt.
Hát lehet, hogy itt a vágyainak a megélését, az lehet, hogy a munkája akadályozza, tehát amit ő úgy érez, hogy az ő vágyait akadályozza a munkája, illetve az, hogy esetleg nem keres eleget, vagy olyan munkahelye van, ahol korábban másképp volt, tehát korábban jobban mobilisabb volt, könnyebben tudott elszabadulni, és lehet, hogy most olyan helye van, ahol nagyon szigorú szabályok vannak, és esetleg nagyon el is fárad, tehát hogy így nem tud megszabadulni, vagy elszabadulni, és ez ami őt zavarja. Igen, ez az, ami őt zavarja. Na, megnézzük akkor, hogy jössz te a képbe, hogy te vagy-e itt ez a szeretett, kedves, szívének szeretett személye, rád gondol-e olyankor itt ebben, amit láttunk. Tehát a kérdés az, hogy ez a szeretett személy hogyan gondol a nézőre, mit gondol a nézővel kapcsolatban, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban, milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatban. Én nem tudom, hogy tőled vált-e el, vagy úgy értem, hogy kettőtök között megszakadt-e a kapcsolat, tehát hogy ő már valójában egy ex, vagy pedig van neki egy olyan kapcsolata, ahol fontolgatja a vállást, vagy a kapcsolatnak a átalakítását. De a lényeg az, hogy ha ugye azt kérdeztem, hogy hogyan gondol rád, akkor az jön erre, hogy az, hogy nem vagytok együtt, az, hogy távolság van, ott azt a munka befolyásolja egyrésztről, másrésztről pedig ez a kapcsolat, amit beszéltem, tehát az, hogy vagy ti nem vagytok már együtt, vagy pedig a másik kapcsolat akadályozza őt, és itt olyan ígéretek is vannak, olyan kötelezettségek, inkább így mondom, amelyeket ő egyelőre nem tud hátrahagyni, legalábbis így gondolom. Na, nézzük akkor a veszteséget. Nagyon szeretne arra vágyni a veled való találkozásra. Na, ezt így furcsa volt, most akkor kezdem újra. Szóval nagyon vágyik arra, hogy találkozzon veled újra és újra, de újra és újra nem jön össze. És ezt nagyon nehezen éli meg, mint ahogy mondtam az előbb is. Úgy látszik, ez mégis ami az előbbi kérdésnél volt, az is rád vonatkozik, tehát hogy olyan, mintha a munkahely, illetve a körülmények, a munkahelyi körülmények megakadályozzák azt, hogy ne találkozzatok. Az ikerlán kapcsolatoknál van ez például, és azt nem mondom, hogy most arról van szó, csak ott van ez, hogyha az égiek úgy gondolják, hogy a kapcsolatnak most nem időszerű az, hogy találkozzanak, akkor nem jön össze. Akkor semmi nem jön össze. Persze, hogyha találkozniuk kell, akkor meg anélkül, hogy tervezné bárki, egyszer csak ott találják egymás mellett magukat. Tehát az ikerlán kapcsolódásban ilyen rendkívüli események is megtörténnek. Például, amikor személyesen találkozunk, akkor, vagyis hát ez ilyen találkozóm, most is, ami hétvégén volt, ilyeneket is meg tudunk beszélni, hogy kivel mik történnek, hogy az beletartozik-e vagy sem. Ez most jutott eszembe, hogy volt ilyen is. Úgyhogy igen, itt arról van szó, hogy ha rád gondol, akkor rögtön az, hogy milyen ígéret tartja, köti őt valahova, illetve hogy a munka az hogyan akadályozza az ő vágyainak a teljesülését,
konkrétan az, hogy találkozhassatok. Na lássuk akkor a bírót. Itt az égiekre bízná ezt a vállás dolgot, illetve ennek az alakulását, mert ő nem nagyon tud ebben, úgy érzi legalábbis, úgy gondolja, hogy nem nagyon tud ebben ő tenni semmit sem, akármennyire is szeretné, vagy akármennyire is ott van a gondolataiban, de ahogy az előbb mondtam, bizony vannak ilyenek, és még akkor is szoktuk ilyet csinálni, szoktunk mindannyian, amikor nem vállaljuk fel a felelősséget, a döntés felelősségét, és akkor azt mondjuk, hogy akkor majd döntsenek az égiek. Nem, nekünk kell dönteni, tehát ők nem fognak dönteni. Például az elengedés élőkön szoktam beszélni arról, hogy ugye van az egónk, és az hogy van beprogramozva, és ennek az egónak megvan rengeteg millióféle variáció, az, hogy mi hogyan fogunk dönteni, és annak mi lesz a következő lépése, és nem mi döntjük, mert amikor mi azt mondjuk, hogy majd döntsenek az égiek, akkor mi már döntöttünk. Azt döntöttük, hogy nem döntünk, hanem minden maradjon úgy, ahogy van. És az nagyon fontos lenne megértenünk, hogy minden ilyen kisiklás, vagy úgy értem, hogy ki akarunk csúszni, vagy húzódni, ki akarjuk húzni magunkat a döntés felelőssége alól, akkor, amikor azt mondjuk, hogy majd a Jóisten eldönti, hogy mi legyen velünk, nem a Jóisten dönt, mi döntünk. A Jóisten rengeteg lehetőséget ad nekünk, és a döntéseink következményét visszük tovább, és jó lenne, hogyha ezt így, ha ilyen szempontból néznénk rá az életünkre, akkor sokkal hamarabb és sokkal kevesebb fájdalommal tudnánk ezt megélni, és még itt is erről van szó, hogy ő is ezt így ilyen kiskapunak használja, az, hogy ő neki ne kelljen dönteni. És ha őszintén magunkban nézünk, akkor bizony ez van a háttérben, hogy igazából mi nem akarjuk felvállalni a döntés következményeit, pedig azért születünk, hogy megtanuljunk dönteni. Egyik vagy kinek milyen helyzetben. Na megnézzük akkor, hogy mit érez ez a személy a néző iránt. Lássuk, hogy milyen érzelmei vannak ennek a szeretett személynek a néző iránt. Mit érez iránta? Lássuk, mit érez a néző iránt ez a szeretett személy. Nagyon-nagyon-nagyon szeretne veled találkozni, nagyon szeretné, hogyha meg tudnátok újulni, a kapcsolatotok meg tudna újulni, végtelenül örülne neki, úgy, mint régen, vagy legalábbis olyan boldogan, olyan értékes módon, olyan tartalmasan, viszont megint itt van, hogy itt van a távolság, itt van a munka, ami az útjában áll ennek a találkozásnak. Na nézzük a katonatisztet. Tulajdonképpen, ahogyan az előbb is, vagy a legelsőnél mondtam, ott van benne a félelem, hogy szereted-e még? Szereted-e még, vagy ez a sok húzavona, sok nehézség az eltántorít-e tőle, az, hogy nem találkoztok, lehet, hogy az is elbizonytalanítja, mert akár úgy is alakulhatnak a dolgok, hogy te mondod le, és akkor ez miatt, emiatt van az, hogy ő eltántorodik, elbizonytalanodik, de ezt is tudni kell, hogy ezt is azért olyankor jönnek közbe dolgok, mert hogy akkor nektek nem kell találkozni, és akkor ebből valamit meg kellene értenünk. Nézzük meg itt a látogatást, mert itt azt látom.
Egyes esetekben lehet probléma egy harmadik személy, akinek nagyon nagy a hatása valamelyikőtök életére, és ez a hatás az emiatt az sok problémát okoz, sok vitát, veszekedést, és az egész az olyan mindent is annullál, olyan mindent is kiüresít. A más esetekben, hogyha te vagy az idősebb, és erről van szó, akkor pedig a problémát neki az érzéseiben azt jelenti, hogy ezen nagyon nem tud felülkerekedni. Nagyon nehezen tudja magát túltenni ezen, még ha nem is beszél róla, akkor is, de borzasztóan zavarja. És ez főleg az idősebbeknél érvényes, tehát nem a 30-as korosztályról beszélek, hanem az 50 környékén lévőknél. Ott lehet ez ilyen nagyon probléma, ott látszik már, mert ugye amikor a 30-40 között van az ember, ott nem nagyon látszik az, hogy most ilyen egy-két évnél több korkülönbség van. De az 50-es időszakban viszont már nagyon látványos lehet a korkülönbség, és ez őt zavarhatja, illetve zavarhatja a barátai között, vagy barátai előtt is. Úgyhogy ez az, ami a munka mellett, meg az egyéb problémák mellett, vagy hogy van harmadik személy, emellett még a legnagyobb nehézséget okozza az ő érzéseinek a megélésében, mert láthatóan nagyon-nagyon vágyik a régi kapcsolódásotok helyreállítására, de még egyelőre nem tudja. Ma megnézzük, hogy mire lehet számítani, mire számíthat a néző ettől a szeretett kedvestől a következő néhány napban, egy hétben, mire számíthat tőle. Lehetséges, hogy itt mondjuk titokban beszélgetés lehet, tehát hogy így nem felvállalt beszélgetés, találkozás lehetséges, de a munka az mondjuk megnehezítheti ezt a találkozást egyes esetekben. Az is lehet, hogy csak beszéltek a találkozás lehetőségéről, de végül nem jön össze, és akkor ez igazából neked nem nagyon fogsz neki örülni. Na nézzük a tolvajt. Itt ez a titokban találkozás, vagy a titokban beszélgetés azoknál lehetséges, ahol van a képben egy harmadik személy, vagy egy család leginkább. Nem feltétlenül a munkahely miatti titkos beszélgetésről van szó. Még a katonatisztre kérnék szépen. Váratlan nehézségek, amelyek ha van meglévő kapcsolatban, ott veszekedéseket generálnak, és akkor itt, amit mondtam, hogy nem biztos, hogy összejön, lehet, hogy szóba kerül, de itt mind a kettőnél azt érzem, hogy akadályokat sorolnak fel, hogy miért csak szóban van rá esély, hogy beszéljetek a találkozásról is, miért nincs annak nagy esélye, hogy itt valódi találkozás megtörténjen, ugyanis nem jött ki rá semmilyen lap, de mégis itt van az energiája annak, hogy ott van a levegőben, mondjuk így, hogy találkozhatok. És
ezzel nem bíztatni szeretnélek benneteket, hogy de lehet reménykedni, hanem inkább azt, hogy ha sikerül beszélni, akkor azt úgy intézzétek, hogy az örömteli legyen, és ne legyen benne elvárás, és engedjétek meg, hogy az élet az úgy szabadon áramoljon, hogy az égiek, illetve a sors, vagy az univerzum kinek melyik tetszik, úgy irányítsa az egészet, ahogyan jó a számotokra, és ha éreztek valami feladatot, hogy meg kellene fejlődni, vagy meg kellene lépni, akkor az célszerű lenne, mert az biztos, hogy előmozdítaná ezt az egészet, és a sopánkodás meg biztosan nem, mert az negatív irányú, tehát minden, ami negatív irányú, az hátráltatja. Tehát a féltékenység is hátráltatja, annak az energiája visszafele húzza a kapcsolat fejlődését, olyan, mint hogyha így, mint ha a kapcsolat egy olyan ember lenne, akinek a derekára gumi van kötve, és akkor a gumi húzza vissza, és most ez jelent meg előttem, tehát hogy ilyen módon a féltékenység meg a negatív energiák azok így, azok általában erősebbek, tehát hogy ellen kell neki tartani, és ezért lenne jó, hogyha itt mindig olyan pozitívabban, hálával, örömmel állnánk hozzá, hogyha egy ilyen találkozás létrejön. Én viszont hálás vagyok azért, hogy itt vagytok, és újra nézitek ezt a videót. Köszönöm, hogy megnézitek, köszönöm, ha visszaírjátok, hogy hogyan tetszett, nem tetszett, mit gondoltok az egészről. Köszönöm a lájkot, a feliratkozást, a kommenteket, vagy bármilyen interakciót, és a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet. Ha valaki egyéni konzultációra szeretne jönni, az néhány napig még elérhető vagyok, úgyhogy lehet jelentkezni, ott meg tudjátok nekem írni. Egyébként pedig, amíg nem találkozunk, mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!